Szia! Ebben a videóban végigvezetlek a Petmatic első beüzemelésén. Megmutatom, hogy működik a regisztráció, mit hol találsz a rendszeren belül, majd lépésről lépésre átmegyünk az alapokon, létrehozzuk az első szolgáltatásokat, felveszünk egy gazdit és a kedvencét, majd lefoglaljuk az első időpontot. Ha kész, kinyitjuk a kasszát, kifizettetjük az időpontokat, és még plusz kiadásokat is viszünk fel. A végén megnézzük, hogy működik egy beérkező időpontfoglalás, hogyan fogadd el, és azt is, mi történik, ha ugyanannak a gazdinak foglalsz újra. Mielőtt neki kezdünk, van egy fontos dolog, hogy mobilon egy gombnyomással használni tudd a Petmaticet. Ehhez az első lépés az, hogy nyisd meg a mobilodon használt böngésződet, lépj be a Petmaticbe, de úgy, hogy engedélyezd az Emlékezz rám funkciót. A rendszeren belül a megosztás gombra nyomva megtalálod a kezdőképernyőhöz adom műveletet. Ezzel a kezdőképernyődhöz is adtad a Petmaticet. Most visszatérek a bemutatóra. Első lépés az, hogy töltsük ki a regisztrációs lapot. A regisztráció után egy 4 lépéses beállításvarázsló fogad bennünket. Az első lépés az üzleti alapadatok megadása. Itt a rendszer már felhasználja azokat az információkat, amelyeket a regisztrációnál megadtál. Az egyetlen elem, amin a későbbiekben nem tudsz változtatni, az az online időpontfoglaló webcíme. Ez alapból a kozmetika nevéből generálódik, de itt még tudod módosítani. Jó, gondold meg, mi legyen, mert a későbbiekben csak mi tudjuk ezt külön kérésre átállítani, és ezen a címen fogják elérni a vendégeid is az online foglaló felületet. A helyszín címe az a kozmetika címe, a számlázási adatokat az űrlap alsó részén tudod majd megadni, de ebben is segít a rendszer, mert ha ez egyezik a kozmetika címével, akkor nem kell már újra kitöltened. Add meg a nyitvatartást, itt használhatod a hétfőt alapnak, majd ellenőrizd le a számlázási címet, ha minden okés, akkor léphetünk is tovább a szolgáltatások és munkatársak lépésre. A Petmatic egy kutyakozmetikás induló szolgáltatáscsomaggal érkezik. Ezen a felületen láthatod, ez mit is tartalmaz. A rendszerben ezeket az induló szolgáltatásokat teljesen a vállalkozásodra tudod majd szabni, vagy ha szeretnéd, mindet ki is törölheted. Az ügyviteli rendszeredben te leszel az első munkatárs, a becenévnek az online időpontfoglalóban lesz jelentősége, be lehet állítani, hogy a teljes neved vagy csak a beceneved jelenjen meg a vendégeknek. A finom hangolás az utolsó lépés, ezeket a beállításokat is meg tudod később majd változtatni. Ha minden okés így, válasz ki egy induló csomagot, és meg is kezdheted a rendszer használatát 30 napig teljesen ingyen. Az első felület, amivel találkozol a bejelentkezés után, az a vezérlőpult. Itt azonnal áttekintheted a napi, heti és aktuális havi információkat, statisztikákat, teendőket. A bal oldalon található a főmenü, ebben azok az elemek vannak, amelyek a mindennapi ügyvitelhez elengedhetetlenek. Jobb fent pedig a profiloldal, a rendszerbeállítások, egy kis napi statisztika és a kassa állapota látható. Kezdjük meg a rendszer használatát, tegyük fel, bejön egy új vendég és időpontot szeretne foglalni. Ekkor a naptár felületre kell navigálnunk, itt tudunk majd időpontot, távollétet és szünetet rögzíteni pár nagyon egyszerű és gyors lépésben. Válasszuk ki a kívánt időpontot a naptárban, válasszuk az időpont műveletet, majd vegyük fel az első gazdit a rendszerbe. Töltsük ki az adatait. A Petmatic figyel az ütközésekre, ha már lenne egy gazdi ugyanezzel a telefonszámmal vagy e-mail címmel, akkor megmutatja ki az, ezzel segítve a napi folyamatokat. Miután hozzáadtuk az új gazdit, automatikusan ő lesz kiválasztva. A következő lépés, hogy felvegyük a kis kedvencét, nyomjunk az új kisállat rögzítése gombra. Az új kisállat adatlapon adjuk meg az adatokat, a Petmatic megérti, ha nem tudod a kisállat nevét, mert előfordulhat ilyen egy zajos telefonhívás vagy más zavaró tényező miatt. Illetve fel tudsz venni külön a kutyakozmetikánál használt és a gazdi által látott nevet. Add meg a kisállat nemét, fajtáját, az előre elérhető több mint 255 fajta közül, a rendszer automatikusan kitölti a méret, szőrzet típus és kozmetikai eljárás beállításokat. Természetesen átállíthatod őket, ha ezek számodra nem megfelelőek ebben a helyzetben. Végül mentsük el a kisállatot a vendéghez. Ezután nyomjunk a szolgáltatás hozzáadása gombra, ekkor betöltődik a szolgáltatás adatlap. Válasszuk egyet az előre felvett és a kozmetikánál, illetve a munkatársnál ekkor elérhető szolgáltatások közül. A Petmatic automatikusan be fogja tölteni az SS mérethez beállított ár és időigényt. Ezt, ha szükséges, át tudjuk írni, erre az időpontra ez lesz mentett beállítás. Az e-mailes értesítés most engedélyezve van globálisan a rendszerben, illetve 24 órával előtte intervallumban beállítva az emlékeztető kiküldésére, ez nekünk most megfelelő. Ellenőrizzük le az időpont környezetét. Ha minden rendben van, hozzuk létre az időpontot. Csak pár lépés volt, és fel is vetted az első időpontodat az ügyviteli rendszeredbe.
A naptárban megjelenő kártyára nyomva megtekintheted a részleteket, majd itt lehet kezelni az időpontot, elindítani a kifizetést és gyorsan információhoz jutni az időponttal, a gazdival és Max-szel kapcsolatban. Ekkor a kisállatok menüpontban és a gazdi menüpontban már megjelenik az új vendégünk. Innentől kezdve van profilja a rendszerben. Gyűlnek a statisztikák, és a következő időpont felvétele még gyorsabban tud történni. Mivel az e-mailes értesítés be lett állítva, így a gazdi egy időpontértesítő levelet kap, illetve az időpont előtt fog kapni 24 órával a beállításunk szerint egy emlékeztető e-mailt. A Petmatic ezeket a leveleket 5 perc késlekedéssel küldi ki, így a beállítások kommunikáció menüpontban még vissza lehet azokat hívni 5 percen belül. Ebben a menüpontban megtekinthetjük a már kiment kommunikációs leveleket is. A részletekre is ki fogok térni egy következő bemutató videóban. Most, hogy felvettünk pár időpontot, nézzük meg a szolgáltatásokat. Minden Petmatic előfizetés egy alapszolgáltatás csomaggal indul. Ezeket a szolgáltatásokat kiindulásnak is használhatod, vagy törölheted és teljesen újakat hozhatsz létre. Fontos, hogy egy aktív szolgáltatásnak mindig lennie kell a rendszerben, különben nem lehet időpontot létrehozni. Az előző időpontokat is ezekkel a szolgáltatások segítségével hoztuk létre, ebből működik az online időpontfoglaló is, és e köré épül a kutyakozmetikai ügyviteli rendszer. A szolgáltatásokat a beállítások menüpont alatt tudod kezelni. A listázó felületen gyorsan átláthatod a nálad elérhető szolgáltatások főbb beállításait. Például online foglalható, egyedül idő vagy fajta vagy kozmetikai eljárás szűrőt tartalmaz-e? Illetve láthatod az idő és árakkal kapcsolatos információkat. Itt tudsz új szolgáltatást létrehozni, vagy egy meglévőt szerkeszteni, törölni vagy duplikálni. Ha egy szolgáltatáshoz már tartozik időpont, akkor azt törölni nem tudod, csak archiválni. Így biztonságban vannak, megmaradnak az előzmények, statisztikák. Vezessünk be egy teljes kozmetikai szolgáltatást csak kisméretű kutyáknak. Ehhez nyomjuk meg az új szolgáltatás gombot. Először az alapadatokat kell kitölteni, itt is külön megadhatunk csak kozmetikánál megjelenő nevet. Ez a leírás fog megjelenni az online időpontfoglaló felületen. Meg kell adnunk, hogy melyik kisállat méretekre lesz elérhető a szolgáltatás, adjuk meg XS, S, MS-t. Tovább is szűkíthetjük a szolgáltatást kozmetikai eljárásra, vagy csak egy adott kutyafajtára. Így az online időpontfoglaló csak akkor fogja ezt a szolgáltatást felajánlani, ha a gazdi ezeknek a beállításoknak megfelelő kisállatnak szeretne időpontot foglalni. Mi ezt a szolgáltatást kiskutyákra szeretnénk csak elérhetővé tenni. Adjunk hozzá minimum egy folyamatot a szolgáltatásunkhoz, ennek statisztikai és későbbi funkciók miatt van jelentősége. A folyamatok szabadon bővíthetőek, szerkeszthetőek, törölhetőek a beállítások folyamatok menüpontban. Én most beállítom karomvágás, fűszőrszedés, fürdetés, csapatózás, bontás, szállítás, mancs, stb. Állítsuk be a díjakat és az időket, itt használhatjuk a folyamatot meggyorsító funkciókat, hogy egy adott árból és időből ki tudjuk tölteni a többit. A rendszer így fogja tudni, melyik méretnél melyik árat és időt alkalmazza, természetesen ezeket a konkrét időpont rögzítésekor felül lehet írni. Miután az időigényt és az árazást beállítottuk, menjünk tovább az egyéb beállításokra. Itt megmondhatjuk a rendszernek, hogy automatikusan alkalmazzon szünetet a szolgáltatás után vagy sem. Ha igen, akkor ki tudjuk választani, melyik szünetet. Lépjünk tovább a beállítás utolsó lépésére. Az utolsó beállítás az online bejelentkezéssel kapcsolatos. Itt tudjuk engedélyezni a szolgáltatást online foglalásra, vagy egyedi idősávot beállítani online foglaláshoz, így akár egy napra is szűkíthetjük ennek a szolgáltatásnak az elérhetőségét az online foglaló felületen. Ha minden beállítás megfelelő, akkor hozzuk létre a szolgáltatásunkat. A létrehozott szolgáltatás gyorsan duplikálható, így könnyen előállítható ugyanezzel a beállításra egy másik szolgáltatás, ami kutyafajta szűrést és más árazást és időigénybeállítást tartalmaz. Innentől kezdve a Petmaticben elérhető ez az új szolgáltatás, ha úgy állítottuk be, akkor online is foglalható a beállított szempontok alapján. Fontos megemlítenem, hogy a szolgáltatás csomagban, amivel a Petmatic indul, alapértelmezetten ki van kapcsolva az online időpontfoglalás mindegyik szolgáltatásnál. Ha ezeket szeretnénk, hogy a vendégeink foglalni tudják, egyesével engedélyeznünk kell azokat. Most, hogy már vannak vendégek, kisállatok és időpontok a rendszerben, nézzük meg, hogy tudjuk a bevételeket, kiadásokat naplózni, térjünk át a kasszakezelés balra való naplózásra. A Petmatic kasszakezelés funkciója naplózza a valós bevételeket, kiadásokat, borravalót és a kedvezményeket is. A használata nem kötelező a rendszerben, de ha vezeted, akkor hasznos adatokat kapsz a riportokban, és pontosan tudni fogod, mikor milyen tranzakció történt a vállalkozáson belül. Kasszát a felső navigációs sávban találod meg, lehet piros, sárga és zöld színű,
A piros azt jelzi, hogy a mai napon még nem lett megnyitva, a sárga azt, hogy meg lett ma már nyitva, de napközben zárás történt, a zöld pedig az aktív nyitott kasszát jelöli, a kiszámláló az ikon mellett pedig azt mutatja, hogy a mai nap mennyi a kifizetetlen időpontok száma. Új kasszanyitáskor meg tudod adni a nyitó egyenlegedet, majd a kasszanyitásra gombra nyomva a kasszát meg is nyitottad. Ekkor a zöldre változik az ikonja. Keresd meg a naptárban azt az időpontot, amit éppen kifizetnek, nyisd azt meg. Válaszd az ügyfél fizet gombot, ekkor megjelenik a fizetés rögzítése ablak, ahol látod a fizetéshez szükséges összes információt. Kedvezményt adhatsz, vagy megadhatod a borra való összegét, illetve kiválaszthatod a fizetés módját, minden tranzakciót külön megjegyzéssel láthatsz el, amit később vissza tudsz nézni. A fizetés rögzítésével az időpont automatikusan befejezett, elkészült státuszú lesz, és megkapja a fizetve jelzést, a naptárban is látszani fog, hogy ez az időpont ki lett fizetve. Ezután, ha a kassa menüpontot újra megnyitod a navigációs sávban, akkor láthatod az aznapi kassa történést. Itt tudod lezárni a kasszát, ha nap végén nem zárod le, akkor minden nap éjfélkor a rendszer automatikusan lezárja azt, és e-mailes értesítőt küld. A kasszában van mód készpénzmozgás rögzítésre is, ezt készpénz kibegombra nyomással lehet rögzíteni. Itt megadhatsz be vagy kifizetés, pénzmozgás típusát, bizonylatszámot és megjegyzést. A kasszával kapcsolatban szűrhető információkat a főmenüben a kasszatörténetben találsz, illetve a riportok bevételelemzés rész is hasznos információkat szolgáltat, köztük a borra való elemzés is segíthet egy későbbi döntéshozásban. Ezek az információk segítenek, hogy hatékonyan és eredményesen tud működtetni a kozmetikádat. Ebben a videóban az utolsó funkcióként megmutatom az online időpontfoglaló működésének alapjait. A részletesebb bemutatását ennek is egy külön videóban fogom elhozni neked. Minden előfizetéshez tartozik egy időpontfoglaló URL, ezt a linket kell megadnod a vendégeidnek. A Petmaticben van egy funkció a beállítások, értesítések küldése fülön, ahol a rendszerben felvett és e-mail címmel rendelkező vendégeidet egy gombnyomással értesítheted, hogy nálad is elérhető most már ez a funkció. De az online időpontfoglaló modulos videóban ezt be fogom mutatni, magát a levéltartalmát is. Szóval, a linkre navigálva tudja a vendég lefoglalni az időpontját, a szolgáltatás, a munkatárs, a nyitvatartási idő és az online foglaló beállítása alapján. A vendégek felületénél arra törekedtünk, hogy bárki számára könnyen használható legyen és gyorsan tegye a dolgát. Így a helyszín kiválasztás után már ki is töltheti a gazdi az adatokat, megadhatja a kutya fajtáját, itt az elírásokat is ismeri a Petmatic, a pontos és Yorkit is meg fogja találni, és csak olyan szolgáltatást fog felajánlani a gazdinak, ami neki megfelelő lesz. Miután kiválasztotta megfelelő kollégát, vagy a rendszerre bízta azt, megad még pár adatot, és készen is van. A foglalásról e-mailes tájékoztatást kap ő is, és a kozmetika is. Ezután a folyamat a kozmetikánál van. Az online foglalások menüpont alatt lesznek a frissen beérkezett foglalások, mintha egy normál időpontot vinnél fel, majdnem úgy működik a felület. Azzal a plusz tudással, hogy megvizsgálja, hogy egy már meglévő gazdiról van szó, és az ő meglévő kisállatáról a rendszerben, vagy teljesen újról. Erre ajánlást tesz. Természetesen itt is figyelmeztet a rendszer, ha távollét, időpontütközés vagy más gátló esemény lenne. Sőt, a végén még a gazdi által megadott adatokat is összeveti a te katalógusodban lévővel, így napra készre hozza neked az adatbázisodat. Nincs többé nem tudom nevű kisállat, elírt telefonszám vagy félreértett gazdinév. Ha a videó végére értél, akkor az azt jelenti, hogy a Petmatic kutyakozmetikai ügyviteli rendszeret készen áll a használatra. Köszönöm a figyelmedet, a következő videóban már egy feltöltött tesztrendszeren mutatom meg a Petmatic automatizmusait, köztük a kimenő értesítéseket, a gazdik és a kozmetika felé, és mindazt, amitől a rendszer igazán hatékony társad lesz a mindennapi munkában. Ha bármiben elakadnál, vagy van ötleted, hogyan tehetnénk még jobban a rendszert, írd nekünk bátran az info@petmatic.hu e-mail címre. Minden visszajelzés számít, mert a Petmatic egy folyamatosan fejlődő, valós tapasztalatok alapján készített rendszer, ahol kiemelt figyelmet fordítunk a kutyakozmetikusok visszajelzéseire. A te tapasztalataid és javaslataid is formálják, hogyan válik a rendszer még hatékonyabbá és szerethetőbbé. Ezért arra kérlek, hogy csatlakozz a Petmatic Facebook közösségéhez, itt osztjuk meg a legfrissebb fejlesztéseket, tippeket, és válaszolunk a kérdéseidre. Szia!